Namaste. Kezdjük a mai gyakorlást ülésben. Ülhetsz törökülésben vagy sarokülésben, amelyik kényelmesebb. Engedd lecsukódni a szemed. Nyújtsd meg a gerincet fejtető felé. Engedd az ülőcsontokat a padlóhoz vagy a sarkadhoz nyomódni. Picit told hátra a medence tetejét, nyújtsd meg a derekad. Engedd ellazulni a hasfalat, a gyomorszáj tájékát, a két vállad, a nyak izmait, az állkapocs, a szemek, a nyelvizmait. Hangolódj rá a légzésedre, csak figyeld meg először, ne irányítsd, csak érzékeld a levegő útját a testben. Majd néhány hosszan elnyújtott kilégzés után kezd el irányítani, hosszúra nyújtani a ki- és belégzéseket egyaránt, legalább 6 ütem kilégzés és belégzés, pici szünetekkel köztem. Csak a hasfal mozdul, engedd erőteljesen le a rekeszizmot, engedd, hogy a hasfal domborodjon, és lassan visszahúzódjon. Nem mozdítod a mellkasod egyenlőre, csak is a hasfal mozdul a légzéssel. Még 2 teljes ki- és belégzés. A következő kilégzésed után folytasd teljes légzésekkel. Először a hasfal mozdul a belégzésnél, majd engedd tovább tágulni a mellkasod egészen kulcscsontig, tüdőcsúcsig, töltsd meg magad. Majd indítsd a kilégzést mellkasból, aktiválva a porta közti izmokat. Utána a hasfalat egészen medencefenékig hullámszerűen. Ha tudod, elnyújthatod a légzésed még hosszabbra, mint 6 ütem, akár 8-10-12 ütem hosszúságúra is. Figyelj rá, hogy ne erőlködj. Ha nehézzé válik, visszatérsz a nyugalmi légzéshez. Még egy teljes kör. Kilégzéseidet használd arra, hogy elengedj minden esetleges feszültséget a testből, elméből. És a következő kilégzésed végéhez érve tér vissza a nyugalmi légzésedhez. Lassanként kinyitod a szemed. Néhány fejkörzéssel fogjuk folytatni. Engedd le a mellkashoz az állat, és indítsd el a körzést jobbra. Figyelj rá, hogy amikor a fej hátul jár, ne csapd hátra, nagyon ne nyomd össze a nyakcsigolyákat. Engedd a légzésed összehangolódni a mozdulatokkal végig az óra alatt. Itt a fejkörzésnél, amikor emel a fej, akkor van belégzés, és amikor leszálló ágban van a fej, akkor van kilégzés. Még egy kör jobbra. Középre visszaérkeztél, fordítsd meg a forgás irányát, balra is menj 3 lassú kört.
harmadik kör végéhez érve, a mellkasnál kifújod a levegőt, és emel a tekintet. Vállkörzésekkel folytatjuk, felhúzod egészen a füledig a vállad, viszed hátra, előre domborítva a mellkasod, told le a csípő felé, hozd előre, zárd össze egy kicsit a mellkast, hozzányit a lapocka, amekkora köröket tudsz rajzolni a vállakkal, csak hátrafelé megyünk először. Még egy kör hátra, és aztán megfordítod az irányt, megyünk egy párat előre is. Mellkas, előre húz, lefelé tol, hátra hozod megint. Hagyd, hogy a gerinced is mozduljon a vállkörzésekkel. Még egyszer. Megállítod, kilégzés. Fűzd össze az ujjaidat, tenyerek kifelé. Engedd le a vállad a fülettől, és húzd előre a két lapockát. Emel a két kar fül mellé, figyelj a derekadra, told vissza a csípő tetejét hátra, ha tudod, húzd a vállakat egész a fülethez, és fújd ki a levegőt. Kezdjünk egy hajlással, jobb oldalra emel a köldök, balra hajolsz, nézd a jobb hónudalat föl, tartsd az állad leszekbe, figyelsz rá, hogy a derekad ne rövidüljön, hozd egy kicsit előre a jobb vállat. Kilégzés, nézd a padlót, emeld vissza középen, nyújtózz egyet fölfelé, aztán balra emeled a bordákat, és jobbra hajolsz, bal hónod alatt nézz föl. Belégzéssel emeld vissza középre, nyújtózz a magasba, csavarunk a tengely mentén, nézz a bal hónod alatt hátra, tolod előre a bal csípőt, húzod hátra a bal vállat. Középre emeld vissza, nyújtózz fölfelé, majd kilégzéssel csavar jobbra. Hozd vissza középre, nyújtózz még egyszer fölfelé, fújt ki a levegőt, nyomd vissza az ülőcsontot, aztán bontod a kulcsolást, és a hátad mögött fűzd össze az ujjakat. Ha nem tudod összefűzni a tenyerekkel szembe, akkor megfoghatod helyette az alkarod. Mellkas emel, és ha tudsz, hajolsz előre, ameddig megy. Ha leér, leteszed a homlokot, ha nem megy a földig, ameddig tudod vinni. Próbáld emelni a karod a hátadtól, tolni a vállad a csípőd felé közben. Kifújod a levegőt, emel a tekintet, bontsd a kulcsolást, engedd vissza a kezeket a hátadra, aztán húzd előre a két tenyered, hozd a karokat fül mellé, és folytasd az előrehajlást innen. Kifújsz, emel a tekintet előre, és térdepelj fel, vagy gördülsz, vagy kiülsz a fenekedre, és feltérdepelsz 4 kéznál. Térdeplésben figyelj arra, hogy a két tenyeret legyen a vállad alatt, középsúly előre néz, picit tervezted a többit, a két térdet pedig legyen csípőszélesen a csípők alatt. Engedd le az ülőcsontot, farokcsontot a padló felé, és told a lapockákat fölfelé, néz előre, hozd a kéz elejére a súlyt, markold a padlót, feszítsd a kis ujjak irányába a szőnyeg. Húdd ki a levegőt, aztán egy kicsit megmozgatjuk a gerincet, köldök, leenged, mellkas fej emel, gömbölyíted a hátad, leenged a fejtetőt, tolod a csípőt a kezek felé, még egyszer le a hasfal, fej emel, kilégzéssel gömbölyít a hát, köldök, leenged, mellkas fej, homlok emel, és visszahozod még egy gömbölyítésbe, fűdd ki az összes levegőt, majd nézz előre, és próbáld meg előre csúsztatni, támasztani a tenyereket, úgyhogy a csípő fönn marad, a combok függőlegesek, nézz előre a kezedre. Ha könnyen hajlik a hátad, a mellkasod állad akár le is érhet a padlóra. Ha tudod, teljesen kinyújtod a két karod, nem érinti a könnyék a padlót. Egy kilégzés, aztán leteszed a két könyököd a szőnyegre, billent a medence, és előre engeded magad egészen hasonfekvésig. Közelítsd a sarkakat egymáshoz, lábujjakat,
Támaszd meg a két tenyered a bordáknál, a mell alatt, húzd be a könyököt szorosan magad mellé, told a vállakat hátra, és nyújtsd meg a nyak hátulját. Fújd ki, billents a medencével, szemérem csont a padló felé, majd emeld meg a hátad, nem kell magasra, tartsd meg egy kicsit kobrában, aztán fordulj jobb váll fölött, hátra néz, hátra bal sarokra, közé, fordulsz balra, közép, még egyszer jobb, közép, még egyszer bal, középre hozod, és engedd vissza hasonfekvésbe, engedd le a homlokod. Támaszd meg az alkarod, hogyha kell, ha megy a tenyér, támasz, mert erős a vállad, akkor tartod ugyanott a tenyered a bordáknál. Az első, ami mozdul a padlótól, az a köldököd. Emeld meg a köldököd a szőnyektől, billentve a medencével, majd told meg vállból térdeplésen át, told hátra a feneked a sarkakra. Engedd le a homlokod babapózban. Bármikor úgy érzed a gyakorlás alatt, hogy pihenőre van szükséged, nyugodtan állj meg, és gyere ebbe a pózba, ez a pihenő póz. Megvárod, míg normalizálódik a szívverés, a pulzusszám, és aztán visszacsatlakozhatsz a gyakorlásba. Kivégzés, nézz előre, emel a fej, hozd magad vissza 4 kézláb, húzz vissza a két tenyered a vállad alá, két térded a csípő alá, és emeld föl a feneked lefele néző kutyába 3-szögben. Átmozgathatod a láb izületeit, kezd a lábujjakkal előre-hátra, megmasszírozod őket a padlón, aztán a bal lábbal is. Nem baj, ha recseg ropog kicsit, még most lehet ropogtatni, aztán körzések a bokákkal, kifelé, befelé. Váltott lábbal, mint hogyha helyben járnál, nyomogatod a sarkakat a padló felé. Engedd mozdulni a csípőt is hozzá, csavard meg a gerincet is hozzá, forduljon ki oldalra, törzs egy picit. Majd megállsz a kutyában, mind a két sarok a padló felé, kilégzés. Nézz előre és lépkedj be a kezek közé. Emeld a hátad, nyújtsd meg a fejtető felé, egyenes gerinc, majd hajlít a térd le a homlok a térdekhez, kifújsz, tarts kinn a levegőt, és lassan csigolyánként gördülve állj föl. Nyújtózz egyet fej fölött, két tenyér érint, figyelj a derekadra, farokcsont a padló felé, vállak fel a fülethez, majd le a két tenyér a szívhez. Katu pránámmal folytatjuk, két karod indítod újra, tenyerek kifelé, kézfejek találkoznak. Hattyú zuhan, mellkas előre, nyújtsd a lábad, aztán ha nem megy tovább, hajlított térddel, hajolsz le a homlok a lábakhoz, két tenyér a padlón. Kifújsz, köldök, mellkas, torok, fej, a teljes gerinced mozduljon. Emeld fel a jobb lábad hátra a levegőben. Nyújtsd ki a levegőben, nézz előre. Hajlít a bal tért, majd lassan leengeded a jobb lábad a padlóra, jó messze tedd le a jobb térdet, és tedd le a lábfejet is. Bal sarok hátra, húz jobb térd előre, csípő le, mellkas, homlok fölemel, kifújsz. Gömbölyít a hát, engedd le a fejed búbját, told a lapockákat fölfelé. Majd nézz előre, támaszd le a tenyerekkel, emeld fel a jobb térdet, és zárj hátra, bal lábbal, állj meg palló. Lapocka föl, talpad merőleges a szőnyeg. Engedd le a két térdet, lábfejed, könnyék behúz, leengedsz hasra. Emeld meg a csípőt, 8 pont tartásban az állad, a két tenyered mellkasod, két térded, lábfejed lent van, feneked fölött. Engedd vissza a padlóra, kobra tartás, mellkas emel köldökig. Engedd vissza, tenyér vagy alkartámasz, ha kell, köldök emel, lassan hátra tolod magad, húzd a kezed hátrébb, ha alkarban voltál, lefele néző kutyában megállsz. Kilégzés, nézz előre, lép vissza a két kéz mögé, emeld a hátad, mellkasod, Ardha Uttanasana.
Le a homlok, hajlít a térd, kifújsz. Újra emel, köldök, mellkas, torok, fej, bal láb hátra nyújt. Engedd le jó messze, engedd térd fölött támaszkodni a lábad, ha lehetséges, lábfejet tedd le, gyűrd a padlót, húzd előre fölfelé, mellkasod, homlokod. Majd gömbölyít a hát, fejtetőle, gyűrd a padlót a sarkaddal, térdet. Kivégzés, emeld újra, támaszt a lábúj, föl a bal térd, jobb láb hátra zárt, palló, állj meg benne. Lapocka, fölfenék le. Letesz a térdbe a könnyék, lábfej, és leengedsz. 8 ponttartás, csípő föl, állad le. Engedd vissza, kobra, emel. Engedd vissza, megint köldök, emel, told hátra, mert térdeprésen át, megállsz a kutyában. A kutya jó esély arra, hogy lassítsd a légzésed, pihenj benne egy kicsit. Ha nem elég pihentető a kutya, akkor csinálhatsz egy térdeplős, hátnyújtós, aktív térdeplős kutyatartást. Kivégzés, emel a tekintet a kezek közé, belépsz előre. Emeld a hátad, nyújtsd meg, kifújsz, engedd vissza a homlokod le a térdekre, megint kifújsz, kint a levegő gördülj állásig, nyújtózz egyet, majd engedd le. Újra kezdjük, emel, kézfejek találkoznak, nyújtózz fölfelé. Mellkas előre, hattyú zuhan, és ha nem megy tovább, nyújtott lábbal behajlítasz le a homlok. Kifújod, emel a fej a hát, bal lábbal kezdünk hátra. Mellkas előre, jobb láb hajlít. Leengedsz bal lábbal jó messze, tedd le a térdet, tedd le a lábfejed, gyűrd a padlót, csípő le, mellkas föl. Ha tudod, támaszd meg a combot, figyelj rá, hogy a térded és a bokád egy vonalba legyen. Tedd vissza a két kezed, föl a térd, hátul, jobb láb hátra zár, palló. Leengedsz hasra, ha megy egyszerre mindent, ha nem lent a térd. 8 ponttartás, lábfejed lent, vállad hátra, emel a csípő. Engedd vissza, kobra tartás, mellkas, emel. Engedd vissza, told hátra, ha kell alkar támaszból, lefele néz. Párhuzamos kezek, lábak a kutyában, figyelj a szimmetriára, közelít a sarok a padlóhoz, nem baj, ha nem ér le, külső lábél emel, lábujjakkal, kézujjakkal kapaszkodsz, próbáld a padlót megnyújtani kezekkel, lábakkal, két irányba lazán lógatod a fejed, köldök irányába tekinted. Kivégzés után előre nézel és belépsz a kezekhez. Emeld a hátad, nyújtsd meg fejtető felé. Engedd le a homlokod a térdekre. Aztán újra emelsz, és jobb láb folytat. Fölemelsz, bal térd hajlít, nyújt a láb a levegőben. Engedd le jó messze. Térd le, lábfej le, gyűröd a padlót. Ha megy, támasztasz a combon, figyelsz a bokádra, térdedre. Csípő le, mellkas, homlok föl. Támasz vissza. Hátra emel a bal láb, palló, leengedsz, még mindig 8 pont föl a csípő, állad lent. Engedd vissza. Emeld meg a mellkasod, kobra, húzd be a könyököd magad mellé, told hátra a vállat. Engedd vissza, tenyér vagy alkartámasz, köldök, mozdul, hátrébb húzod a kezed, ha alkartámaszból indultál, és megállsz a kutyába. Figyelj rá végig, hogy a légzésed maradjon egyenletes, nyugodt, orron át ki és be, pici belégzések, hosszú, lassú kilégzések. Figyelj rá, hogy a kezed ne terhel túl, kapaszkodj az ujjakkal a padlóba, hozd a súlyt előre. Fújd ki a levegőt, megyünk tovább, előre nézel és belépsz a két kézhez. Emeld a mellkasod, aztán engedd le a homlokot, kilégzés. Gördülj föl lassanként. Nyújtózz. És le. Még egyszer megyünk, emelsz, kézfejek fönn találkoznak. Mellkas, homlok előre.
Hajlít a láb, ha kell, le a térdhez a fej. Emel nyújra, nyújthoz, jobb láb föl, hátra engedsz. Le a térd, le a lábfej, gyűrd a padlót, és ha tudod, nyújtod a karod föl, ha nem esik jól, marad a tér támasz. Le a két tenyér, föl a térd hátul, hátra zársz padló. Leengedsz, hasra. 8 pont, emel a csíp. Engedd vissza. Emel a mellkas, kobra. Megint vissza, köldök, mozdul, hátra tolod, megállsz kutyába. Próbáld a hónod alját a padló felé forgatni, nyitni a lapockát. Nem dőleszted ki a bordákat. Tartsd lazán a hasfalat, tartsd lazán az állkapocs, a szemek, a nyelv, az arc összes izmán. Kivégzés, nézz előre, lép vissza a két kézhez, emeld a mellkasod fejet, hajolj rá a lábadra. Aztán újra emelsz, és bal lábbal még egyszer hátra lépünk. Engedd le jó messze a térdet, engedd le a lábfejet, próbáld mélyre engedni, torkaszizomra dolgozz, nyújtózz föl. Tehát vissza a két tenyered, hátra zársz jobb lábbal, és megint leenged. Utolsó 8 pont tartás. Be a könnyék szorosan, engedd vissza, kobra tartás. És megint vissza, köldök, emel, hátra tolod, megállsz kutyába. Fújd ki a levegőt, nézz előre a két kéz közé, és lép be kis terpezben a lábakkal. Párhuzamos lábak, enyhén befelé fordított lábujjak. Emel a fej, a hát, és leengeded a homlokod. Engedd közel a lábadhoz. Ha nem ér le a kezed a padlóig, megfoghatod a két alkarod először. Engedd csak lógni a fejed, a fejtetőt. Hajlítsd a lábad, hogy ne feszüljön, kapaszkodj a lábujjakkal. Kivégzés, mellkas, fej, emel, megfogjuk a láb hátulját, két tenyér a vádlikra, leenged még egyszer a homlok a lábhoz. Fújjad a levegőt, egyenesítsd a gerincet, emel a tekintet, és csavarni fogunk. Jobb kézzel megfogd a bal bokát kívülről, előről. Ha nem ér le a kezed a padlóra, tedd a bal kezed csípőre, és emeld a mellkasod a plafon felé csavarásban. Ha leér a bal kéz, keresztezz a bal kézzel a padlón át jobb láb felé, kicsit tedd előre, hogy a bal hónod alatt csavarva meg tud nézni a plafont. Próbáld hátra húzni a bal csípőt, emelni a bal vállat. Kivégzés, nézz lefelé, bontod a tartást, középen egyenesít a hát, szimmetrikusan előre nézel. Aztán másik oldal, bal kéz, jobb bokára kívülről, vagy csípőn a kéz emel a mellkas, vagy leérintesz a padlóra, átkeresztelve bal láb felé, jobb hónod alatt csavarsz. Fújd ki az összeset, nézz előre még egyszer, egyenes gerinc, két könyököt fog meg a térdhajlat mögött, és még egyszer engedd a homlokod a lábakra. Kivégzés újra, mozdulsz, köldök, mellkas, torok, fej, előre a tekintet. Marad a jobb kezed, a jobb lábadon, bal kézzel leérintesz, fölemel a bal láb, hátra, fölfelé kinyújtod a levegőben. Próbáld meg teljesen kinyújtani a bal lábat, jobb lábad, ha kell, hajlítod, és leengeded a homlokod a jobb térdhez. Nézz előre, tedd le a bal lábad egy jó méternyire a jobb sarok mögé, rézsútosan előre fordítva, jobb kéz marad a jobb lábadon, de nincs rajta súly, nyitsz balra, fölfelé egy háromszögben. Nyújtsd meg a két lábbal a padlót,
Jobb sarok balra, bal sarok hátra, jobb comb kifelé, bal comb befelé forgat. Húzd el a bal füled a vállattól, szegd le az állat. Tekintet lenn a szőnyegen, a bal kéz kisújtól mozdulva izületenként enged vissza, és befordulsz középre a jobb lábra. Ha kell, igazíts egy picit a lábtartáson, a bal lábbal kiléphetsz enyhén oldalra, hogy a bal csípőt előre tud húzni a jobb mellé. Nyújtsd meg a padlót a két lábbal, ülőcsont a padló felé, mellkas fej előre, néz előre. Aztán engedd a homlokod a lábhoz. Ha nem ér le a kezed a padlóig, foghatod a lábad szárát. Próbáld nyújtva tartani a lábakat. Fújd a levegőt, tekintet emel, bal kéz a jobb lábhoz, lehet egész magasan fogni, nyitsz jobbra fölfelé, ha tudod, nyújtod a jobb karod, húzd el a jobb füled a vállattól. Ha a vállad nehezen mozdul, akkor teheted a jobb kezed csípőre, jobb csípő hátra, húz, jobb váll emel. Jobb kéz kisújtól mozdul vissza izületenként, még egyszer ráhajolsz középen a lábra, fújd ki, majd emel a tekintet, újra előre hozod a súlyt a jobb lábra, nézz előre, emeld fel a bal lábat vízszintesig, tekintet előre, majd leenged az áll, visszateszed a bal talpad a jobb mellé. Hajolj rá a térdekre, kilégzés. Fújd a levegőt, emel a fej, mellkas, bal kéz a bal lábon, jobb kéz támaszkodik. Fölemel a jobb láb hátra, kinyújtva. Hajlíthatod a bal térdet, aztán engedd le a homlokod a lábhoz. Próbáld nyújtani a lábad a levegőben. Koncentrálj egy pontra, kapaszkodj a lábujjakkal. Kilégzés után mozdulsz, emel a hát, elengeded a lábad, jobb lábat tedd le a padlóra, háromszöghöz nyitsz fölfelé, jobb kéz föl, emel a mellkas, nyújtóz. Próbáld meg nem ráengedni a súlyt a bal kezedre, törekedj fölfelé, tartsd meg magad hasizomból. Jobb kéz izületenként mozdul, visszafordulsz középre a bal lábra, és ha kell, megint igazítasz, kicsit kifordulva oldalra, jobb lábbal befordul a jobb comb előre, a jobb csípő előre, foghatod a lábad szárát, ha az előbb is azt fogtad, igyekezz szimmetrikusan dolgozni. Kilégzés után köldöktől indított fej emel, és jobb kéz a bal lábhoz csavarod a háromszöget. Ha kell, fogj magasabban, nyújtsd meg az oldalat, bal csípő hátra. Megint csak, ha az előbb csípőn volt a kezed, akkor tedd most is. Majd leengedsz, bal kéz megint izületenként, ráhajolsz még egyszer középen, kifújsz, nézz előre, hozd előre a súlyt, újra fölemel a jobb láb, mellkas előre, majd engedd le hátra jó messze, tedd mellé a bal talpad, és állj meg kutyában egy pihenőre. Megemel a jobb láb, nyújtsd ki, majd hozd be behajlítva a térded előre az orrodhoz. Leteszed a jobb talpat, tartsd fönt a bal sarkad, nyújtózz fölfelé, összefűzheted az ujjakat, két mutató nyújtva. Köldök hátra, farokcsont le. Majd leteszed a bal sarkad, és oldalt fordulsz. Próbáld nyitni kifelé a jobb térdet, hátra húzni a bal csípőt. Jobb combra ráhajolunk, oldalt fordulva marad a törzs, ha tudod, hozd egész vízszintesig. Majd így leengedsz, a jobb kézzel bontod a kulcsolást, jobb kéz a padló felé, bal kar fölfelé. Próbálj nem összenyomódni a jobb oldalon, nyújtani a bal oldalat. Bal kéz mehet a hát mögé, kifelé a tenyér, aztán beforgat, vagy előre fogsz szomtőre, vagy marad a hát mögött.
Ha leír a tenyeret, tedd le, ha nem megy, lehet alkar támasztva a karod a combnál. Gyűrd meg a padlót sarokkal hátra, csípővel előre törekszel, mellkas, fej, emel. Tedd le a bal térdet, és ha leír az alkarod, letelted, ha nem, akkor hajolsz, ameddig kényelmesen tudsz, erőlködés nélkül. Fújd a levegőt, nézz előre, támasz vissza a két tenyereddel, bal tenyér marad lent, és jobbra indítasz egy csavarást, jobb kar nyújt magasba. Visszaenged a jobb kéz, hátul fölemeled a térdet, és hátra zársz a jobb lábbal, kutya, ha kell, leülhetsz egy picit magzatpózba. Ha tudod folytatni velünk tovább, visszaemelsz lefele néző kutyába, és aztán a bal lábbal ugyanezt a sort. Megemel a bal láb hátul, behozod behajlítva a térded az orrodhoz, letesz a bal talp, fölállsz és megnyújtózol. Aztán letesz a jobb sarok, oldalt fordulsz, nyújtózz a karoddal, próbáld a bal combot vízszintesig engedni, ha lehet. Rányújtózol a bal lábadra, oldalt fordulva, még mindig, ha tudsz, nézz a hónodalat fölfelé. Majd nyit a kar, fölfelé és lefelé, bal kézre, jobb kéz föl, lehet alkar támaszban a combnál. Jobb kéz elindul hátra, és bekulcsolsz a hátad mögé, ha megy egész előre bal combig. Nézd a padlót, bontod a félkulcsolást, hátul megemelkedik a sarok, leteszed a térdet, ha leér az alkarod is leteszed, ha nem, akkor marad a tenyér, hajolsz, ameddig kényelmesen tudsz. Ne feszítsd túl magad, ne erőltesd a pózokat. Kilégzés után visszatámaszkodik a két tenyér, a jobb tenyér marad lent, és a bal kar megemel, nyitod a mellkasod balra fölfelé. Vissza, tedd le, hátul föl a térd, és hátra zár a bal láb, lefele nézőben megállsz. Fújd a levegőt, emel a tekintet, a jobb lábbal együtt, föl-hátra, behozod még egyszer előre, és nyitsz kettes harcosban oldalt. Nézz a jobb kéz ujjaira, bal talpad leteszed. Alkar támasz még egyszer, bal kar most fül mellett előre. Ha tudsz mélyíteni, jobb kéz leenged a láb mögött, ha nem megy, maradj itt, ahol most vagy. Aztán emeld vissza, kettesig. Táncos harcosban a bal sarok felé indulsz el, jobb kar mellkas előtt hoz a fül mellé végig. Húzd előre a jobb vállat, figyelj a derekadra, ha tudsz, nézz a jobb hónodalat föl. Nincs a bal kezeden súly, a jobb térdet tovább engeded, ha megy. Kilégzés, emelj vissza, fordulj be középre, föl a két karf és föl a sarok. Hajolj előre, ha tudod, vízszintesig hozod a törzsed. Aztán hátul megemel a sarok, jobb lábra a súlypont, vízszintes a törzs, ha stabil vagy, emeld fel a bal lábat a levegőbe, hármas harcos. Próbáld a bal csípőt a padló felé fordítani, bal combot befelé. Nyitunk oldalt, félholtartás, jobb kéz le a padló felé, bal kar fölfelé, vagy tedd a csípődre. Ha stabilan állsz, nézz a bal kéz ujjaira, próbáld a bal lábat nyújtani fölfelé, lábpárnát tolni hátra, jobb talp közepén a súlypont, lábujjakkal kapaszkodsz. Aztán leenged a bal kézizületenként mozdulva, és hátra zársz, kutyáig nyújtózz bele.
Ha jól esik, csinálhatsz egy teljes vinyerszát, előre görgeted magad pallóig, ha elég, akkor maradsz a pihenő pózban. Megemeled a bal lábat, behozod előre a két kéz közé, fönn a sarok, aztán nyitsz oldalra, kettes. Lehet alkar támaszban, vagy anélkül, támasz nélkül, Parsvakonasana. Emeld vissza, táncosban a jobb láb felé, bal karod hozd mellkas előtt, végig fül mellé. Hozd vissza, és befordulsz középre, nyújt a kar. Előre hajolsz, belül a bal lábon vízszint esik hoz. Maradsz, vagy súlypont előre, hármas harcos. Próbálj kapaszkodni a lábaddal, nyújtsd meg a derekad. A félhold tartásban bal kézbe, jobb kar emel, jobb csípő, jobb váll emel a plafon felé. Majd leenged a jobb kéz, és hátraenged a láb. Megállsz kutyában, ha kell, tedd le a térded magzatpózba, ha megy, még egy vinyasa. Tedd le a térded, csücsülj a sarkadra, pihenj egy picit. Betámaszthatod a két öklöd a homlok alá, ha nem ér le a homlokod a padlóra. Passzívabb magzatpózban a két kar hátrahozhat a test mellé. Tekintet előre, és felcsücsülsz. Jó, ülésben nyújtsd előre a lábakat, sarokkal húzod, csípővel tolod előre a padlót, és rányújtózol a lábaidra. Told előre a lábpárnákat, láb külsőjel közelítsen a csípődhöz, nyújtsd meg a gerincet, ne nyomd össze a hasfalat, ne nyomd össze a mellkasod, inkább a lábad hajlítsd be, és a hátad nyújtsd meg. Ha tudsz, menj egy kicsit mélyebbre, csak olyan mélyre menj, hogy a hátad ne görbüljön, a lábad ne feszüljön túlzottan. Kilégzés után leszegve az áll, hátra hozod a két tenyered, felemelek a talpat, leteszed, és emeld meg a feneked a szőnyektől, asztalpózban. Ha jól esik, hátraengeded a fejed, húgathatod, ezt csak akkor tedd, ha a nyakad már semmiféle fájdalmat nem érzel, máskülönben megtartod vízszintesen, tolod a vállakat lefelé, a csípőt felé. Emel a tekintet középre, még egyet emelsz a csípőn, aztán visszaengedsz a szőnyegre. Emeld fel a két lábat, és a bal láb marad kinyújtva, a jobb talpat fölhúzod a combhöz. Nyisd hátra jobb térdel, hajolj rá a bal lábadra. Mellkas közepe a bal lábon, hajlíthatod a lábad, hogyha feszes, nyisd meg a gerinced. Nyújtózz előre a lábujjad felé, az a dristi, ez a fókuszpont. Kilégzéssel leszekve az állad, lassan mozdulsz, oldalt hajlásban folytatod, hajlítsd vissza a bal térdet az induláshoz, jobb könnyék emelted, a bal tenyered belül, jobb kar fül mellett nyújt, nyom vissza a csípőt, az ülőcsontokat, mellkas emel, ha eléred, megfoghatod a lábad, de csak is akkor, a kényelmesen ott van, nem kell hozzá erőlködni. Kifújod a levegőt, nézd lefelé,
Jobb tenyered maradjon a bal lábadon, bal tenyered tedd kívülre a csípő mellé, húzd ki magad és csavarj balra-hátra. Nézz középre, a bal lábra, aztán fordulj vissza középre, a bal láb újra emel, és attól függően, hogy mit bír el a lábad, csípőd, vagy beteszed a bokád elé a sarkadat, ha engedi, akkor tedd kívülre a jobb térd mellé, úgyhogy a lábad ujja a térddel egy vonalban van. Bal kéz közel a fenékhez, nyújt a jobb oldal, és megtámasztod a vállat. Ha a váll valamiért nem megy, öleld át. Fújd ki a levegőt, fej mozdul középre, és bontod a tartást. Hátul támaszkodj a kezekkel, nyújt a láb, és a jobb lábad engeded előre, bal talp fel a combtőhöz, ráhajolsz a jobb lábra. Próbáld nyújtani a gerinced végig a láb mentén, ha a lábad feszes, inkább az legyen most már hajlítva, és a gerinced nyújtózkodjon előre. Kilégzés után leszekve az áll, emelsz, és újra behajlítod az oldalt hajláshoz, jobb tért felhúz, bal könnyék emel, tedd belülre a jobb tenyered, bal karod nyújtsd a fül mellett előre. Ha a lábad engedi, kinyújtod, ha eléred a lábad, megfoghatod, de nem az a cél. Bal oldalon emel a portakosár, nem lógatod a fejed. Fújd a levegőt, nézd a padlót, tedd a bal kezedre a jobb lábra, jobb kezed támasz ki a csípő mellé, húzd ki magad és csavar jobbra-hátra. Kilégzés után fej mozdul, és a jobb láb fölemel, vagy a bokád elé teszed, vagy kívülre teszed a térdeden, egész hátra húzod a lábujjakat. Jobb kéz közel a fenekedhez, bal oldal emel, és átölelsz, vagy támasztasz a vállal, nyisd jobbra-hátra. Fújd ki, bal fül emel középre, bontod, és újra támaszkodsz fel a két láb. Próbáld meg megemelni a csípőt a padlótól, legalább a csípőt, feneked, ha megy, akkor a lábad is. És csüccsenj vissza. Zárd össze a két talpad. Ha megy, akkor egészen felhúzod a sarkad a fenékhez. Hogyha nem megy, akkor vagy ráülsz egy kispárnára, hogyha magasan van a térd, érdemes ráülni egy kispárnára. Hogyha térd probléma van, lehet előrébb a két sarok, és nem húzod annyira hátra. Ha megy, és egész hátul van a sarkad a fenekednél, akkor engedd a talpakat nyitni fölfelé, térdeket a padló felé. Csak is akkor, ha nagyon közel van a térded a padlóhoz, indulsz el előre. Próbálj meg inkább a lélegzettel, izmokkal dolgozni, mint sem a kéz húzzon előre. Ha dőltél előre, próbáld a hátad egyengedni hosszúra, mellkas előre, hát közép mozdul előre. Kilégzéssel leszekve az áll, emeld vissza, mindenkinek lábfejfogás, és lehet gömbölyítve a gerincet mozdítani, homlokkal közelíteni a lábfejhez. Tartsd közben lazán a két vállad, ne húzd fel a fülethez, és lélegezz egyenletesen. Fújd ki a levegőt, egyenesít a gerinc, nyújtsd meg a tarkót, segíthetsz a két kézzel a zárásban, picit megmasszírozod a combokat, és tedd vissza úgy a lábakat, hogy a talpak lent tudjanak maradni, de egy picit szélesebb legyen a terpeszed. Jobb kéz becsúsztat a jobb láb alá, ameddig csak megy, a bal oldalad emeled, nyújtod a bal karod rézsutasan fölfelé. Próbáld kihúzni a magad, húzd meg a hátad hosszúra. Ha tudsz vele kulcsolni, akkor a bal kéz a hát mögé fog, ha eléred a jobb combot oda, ha nem éred el, letámasztasz a padlóra a hát mögött.
Fújj ki, fej mozdul középre, és bontunk másik oldal. Bal kézbe csúsztat a bal térd alá, jobbra nyitsz rézsútosan fölfelé. Ha tudod, hát mögé támasztod a kezed, esetleg előre fogsz a bal lábhoz, tovább nyit a jobb váll hátra, jobb fülemmel a váll fölött. Fújd a levegőt, fej mozdul, újra bontod a tartást, hátul támaszt meg a két kéz, és nyiss egy nagy terpeszt. Engedd le a két lábad, amekkora terpesz lehetséges, nyomd neki a lábak hátulját a padlónak, nézzen fölfelé a lábad ujja. Vagy támaszkodsz itt, ülőcsont, lent csípő teteje hátra, ha nehéz a terpeszülés, akkor valószínűleg bölcsebb, ha itt üldögélsz egy kicsit és lélegzel, ha tudsz, előre támaszthatsz. Ha jól esik, nem feszül a láb, akkor lehet lépkedni előre, ameddig tudsz menni. Az első körben amennyire lehetséges egyenes gerinccel, nem görbül a hát, tartsd a lábakat aktívan, irányítsd a légzésed azokra a részekre, érzed, hogy dolgozik a tested. Ez többnyire combelső, comb hátulja. Ha megpróbáld picit megemelni a sarkad a padlótól, akkor érzed, milyen az, hogy a combod aktív, tartsd aktívan továbbra is, de visszaengedheted el a sarkat. Kilégzés után lassan emelj vissza. És még egyet megyünk. Megfoghatod a lábad szárát, ami lehet egészen a bokhánál, de ha nem megy olyan messze, akkor fogsz magasabban. Gömbölyítesz, hogyha távol voltál a padlótól, vagy nem nagyon hajoltál, akkor csak nyújtsd meg a gerincet. Ha megy, akkor előre a mellkassal, előre fogsz egészen a lábujjakhoz, bokához. Állat leteszed, hogyha a mellkasod a padlón van. Próbálj a combokkal hátrafelé forgatni. Kilégzés után lassan emel, segíts a két kézzel, húzd a lábakat, megmasszírozzuk a láb hátulját, és maradhat a combfogás, vagy megfogod a sípcsontot, húzd ki magad, húzd előre a hát alját, ha megy, fölemel a két láb, vízszintesig, egyenes a gerinc, lazán a vállak, ha tudod, kinyújtod a két lábad, ha megy, elenged, és megtart. Lassan engedd vissza, vagy a sípcsontba kapaszkodsz, vagy a combodba, gömbölyíts a hátaddal, előre húz a mellkas, még egyet gömbölyítesz, és vagy fogod tovább, óvatosan hátraengeded, vagy kés segítségen nélkül engedd magad hátra, kell egy picit, gyere előrébb a szőnyegeden. Hídban folytatjuk, leteszed a talpakat, tenyereket, fejed, neki nyomod a csípőt, a derekad a padlónak, kifújod a levegőt, és anélkül, hogy belehomorítanál a hátad aljába, emeled a feneked a szőnyegtől, begörgeted a vállakat magad alá, mellkassal törekszel előre az állat felé. Ne engedd a lábakat nagyon nyitni, picit fordulnak kifelé a lábujjak, hasi légzés. Pár lélegzet után, ha szeretnél, mehetsz kerékbe, tenyered készíted a fül mellé, feltolod magad kerékbe. Nem csinálsz kereket, akkor tartod hosszabban a hidat hasi légzéssel. A bontáshoz kerékben tekinted a plafon felé, és lassan leengeded magad hídból csigolyánként, próbálsz visszaérkezni a szőnyegre, felhúz a két térd a hónod alá, apró körkörös mozdulatok a gerinccel, a padlónak, neki nyomva a hát alját. Még egyszer visszateszed a két talpat, a másodikhoz lehet kulcsolni, vagy tarthatod ugyanúgy a tenyered a padlón. Ha tudsz kulcsolni, akkor a két tenyér szembe, összefűzöd az ujjakat a fenék alatt, begörgeted a vállad magad alá, mellkas előre, szeméremcsontot próbáld emelni a plafon felé, nyújtsd meg a derekad. Mehetsz másodjára is kerékbe, tenyér a fül mellé készít, vagy tovább tartod a hidat.
Emel a tekintet a plafonra, visszaengeded a hátad, csigolyánként gyere hídból is. Nyújtsd meg a csuklót, hogyha hidat csináltál. Húzd fel még egyszer a két térded a hónad alá. Körkörös mozdulatok, masszírozás. És harmadjára is visszateszed a talpad a térd alá. A harmadikhoz lehet tenyértámasszal a háton. Ha nem engedi a vállad, akkor maradhat a kulcsolás vagy tenyerek lent. Ha engedi a vállad, hogy behúzd a könyököd magad alá, támaszd meg a hüvelykujjakat hátközépnél, fönt a bordáknál, 4 ujjad nézzen előre a köldök felé, és húzd be a könyököd magad alá, mennyire lehetséges. Innen mehetsz kerékbe egy harmadjára is, vagy tartod tovább a hidat megint. Tekintet a plafonra, engedd vissza magad. Újra húzd fel a két térded, balra-jobbra mintáz. Ha megy előre-hátra is egy párat, gördülj végig a gerincen. Gördülj vissza a hátadra, tartsd a bal térdet kulcsolva a mellkasnál, a jobb lábad nyújtsd ki, és engedd le a sarkad a padló felett. Tartsd meg. Fej emel, homlok térd össze. Érintsd le a lábujjakat, lapockák nyitnak. Húzd vissza a bal térded az orrodhoz. Nyújtsd ki a lábat, tartsd meg kéz nélkül, majd segíts egy picit a kezeddel. Fej visszaenged. Húzd fel a térdeket, bal láb kinyújt, és a jobb térdet tartod kulcsolva a hasadnál. Fej emel, homlok térd össze. Jobb láb ujjai a padlón, lapockák előre. Tartsd meg kéz nélkül, vissza a térded, kinyújtasz. Segíts kézzel rá. Majd vissza a fej, lábujjak a fenék előtt a padlón leérintenek. Vidd ki a levegőt, foghatod a sípcsontot, foghatod a combot, amelyik elérhető. Fej emel, told a tarkót hátra, állad be a kulcscsonthoz, kés segít, majd megtartasz kés segítsége nélkül is. Ha megy, előre gördülj szimmetrikusan, ha nem, feküdj vissza a hátadra, gördülj jobbra, és ülj föl. Lehet nyújtott ülésben előrehajolni, vagy guggolsz, és előrehajolsz guggolásban a két térd között. Leérint a két tenyér, homlokkal támaszkodsz, ha nem billensz előre, akkor hátra foghatsz a sarkakra, kívülről homlokkal közeledsz a lábujjakhoz. Vidd ki a levegőt, nézz előre. Ha szeretnél egy bakászanát elindítani, vagy végigvinni, megcsinálni a teljes karegyensúlyt, a két tenyered leteszed legalább válszélesen, a könnyített verzióban lehet szélesebben, a két belső comb a felkarokon, a nehezebb verzióban a térded bent van a hónod alatt. Ha csak elindítod a mozdulatot, inkább hozd a combokat kívülre a karodhoz, kapaszkodj meg a kézujjakkal, dőlj előre, rá a kezedre, és itt állj meg, ha tudod, emelheted a lábat. Ha emelted a lábat, törekedj arra, hogy a sarkad húzod föl a fenékhez. Majd engedj vissza. És innen, ha fejen állni szeretnél fordított testtartás gyanánt az óra végén, akkor fejen állásba mehetsz. Hogyha gyertyát fogsz csinálni, akkor hátadra gördülsz. Ha ma gyertyát sem csinálsz, akkor egyszerűen a hátadra fekszel. Leteszed a tenyered a test mellé, és felemel a két láb, teljesen ellazított, függőlegesen tartod egy pár percet, aztán leengeded hanyat fekvésbe magad. Ha gyertyát csinálsz, először hátra viszed a lábujjakat a fej mögé.
Megtámasztasz a csípőnél, félig emelsz. Ha megy, hozod tovább, függőlegesig, támaszkodj jó magasra, a gerincen engedd a lábakat ellazulni. Néhány lélegzetig maradj fönt gyertyában, teljesen ellazult lábakkal, engedd, hogy a vér folyjon visszafelé. Majd nyiss oldalt egy nagy terpeszt. Jobb láb leenged a fej mögé, bal láb függőlegesen a plafon felé. Próbáld a jobb combot kifelé, bal combot befelé forgatni. Oldalt nyitsz még egyszer. Bal láb hátra, jobb láb függőleges. Bal comb ki, jobb comb befelé törekszik. Megint nyitsz oldalra terpeszben. Összezárod a talpakat, pillangó tartás. Majd újra kinyújtod a lábakat, és hátra viszed a fej mögé a padlóra, ekepóz. Megfogod a láb hátulját, ha eléred, akár a sarkad is. Lassan, csigolyánként gördülve nyújtott lábakkal engeded vissza a hátad a szőnyegre, majd tedd le a talpakat a fenék előtt a padlóra. Emeld meg a csípőt, nyújt a csukló, függőlegesben a két kar, két kézfej szemben egymással. Emeled a feneked, előre húzod a lapockákat, vállakat lefelé engeded a fülettől. Engedd vissza a hátad csigolyánként. Laza keresztezett tartásba engedd le a térdeket. Halpózhoz feltámaszkodsz az alkarodra, hátra engeded a fejtetőt, a mellkas domborig, és aztán engeded a kezed előre csúszni, ha kell, hogy a fejtető leérhessen a szőnyegre. Csak akkor csináld a pózt, hogyha a hátrahajlásod egész fönt van a mellkasnál, és nem érzed a derekad benne. A bontáshoz a súlyt visszaengeded az alkarodra, emeld a fejed, a tekinteted a plafon felé, és óvatosan engedd vissza magad a hátadra. Tedd vissza a lábujjakat a fenék előtt a padlóra, térdek fönt. Újra vagy a combot fogod, vagy a sípcsontot. Lábujjak érintik a padlót, emel a fej, segít a két kéz a fejnek közelíteni a lábakhoz, megtartott kéz nélkül is, és felgördülsz ülésben. Ülésben marad a két láb a mellkas előtt, átkulcsolva tedd le a talpokat, húzd ki magad, vállak le, belégzés, kilégzéssel ráhajolsz a térdekre. Ugyanígy megismétled, vagy fölemel a két láb vízszintesig, belégzés és kilégzés. Laza keresztezett ülés, ha megy lótusz, fél lótuszba is lehet ülni. Nyújtóz a gerinccel fejtető felé, indíts el egy csavarást balra, bal csípő előre, bal váll hátra, bal fülemel. Támaszd meg jobb kézzel kívül a bal combon, bal karral nyújts rézsutosan hátra. Támaszd meg a tenyered a fenék mögött, csavarj tovább. Bal csípő még mindig előre, bal váll hátra törekszik. Kifújod a levegőt, jobb fül középen. Fordulj vissza, bal kéz alul, hoz tenyerek kifelé, mozdul a hát, gömbölyít. Mellkast, jobbra csavarsz, bal kéz támaszkodik, jobb kar hátra nyújt. Jobb kéz támaszt a fenék mögött, tovább csavarsz, ellentétesen mozdul a jobb váll és a jobb csípő. Kilégzés, fej, közép. Jobb kar alulhoz, gömbölyítesz. Nyitod a mellkasod, hátrahajlás. Megint gömbölyítesz, nyújtsd meg a gerinc hátul. Támaszkodj meg a fenék mögött, nyújtózz földre. Tenyér érint a padlón, hajolj előre, ha leérted le a homlokod. Kilégzés, fej, tekintet emel, leszeg az áll,
És egy légző gyakorlattal zárunk. Fújt ki a levegőt először, aztán kézfejek a szívhez gömbölyítesz, nyitott fönt, rézsútosan tenyerek kifelé, vállak le. Középen ki, térd előtt nyitsz, pici be. Még egyszer. Megállsz, nyújtózz az ujjak hegyéig, engedd le a vállakat, nyújtózz fejtetővel fölfelé, csukd be a szemed, ha nem volt becsukva. Engedd ki az összes levegőt, picit szippantasz és elképzeled belégzés közben, hogy megtöltöd az ujjaidat levegővel. Megállsz, folytatod a belégzést, az ujjak és a tenyér megtelik levegővel, megállsz. Folytatod a belégzést, ujjak, tenyér, alkara, könnyékig, megállsz. Folytasd a belégzést, ujjak, tenyér, alkar, felkar, válladig, megállsz. Folytasd tovább, ujjak, tenyér, alkar, felkar, váltól a nyak tetejéig, megállsz. Ujjak, tenyér, alkar, felkar, váll, nyak és fejtető, állj meg, tartsd bent a levegőt. Nyelj egyet, lazíts el mindent, majd hosszan, lassan, rohanás nélkül engedd ki. Ne irányítsd tovább a légzéset, csak figyelj. Figyeld a légzésed, figyeld a tartásod, de ne irányíts semmit. Figyeld a gondolatokat, ne fűzd őket tovább, hagyd elmenni. Tudatosítod, ahogy jönnek, és elengeded. Próbáld visszaterelni a figyelmed a légzésedre. Próbáld visszaterelni a figyelmed az egyenes gerinc tartásra. Engedd, hogy a test mozdulatlansága mellett az elméd is a mozdulatlansághoz közelítsen. Ha jól esik ülni, ha nem erőlködsz az ülésben, a gerinctartással, nem erőlködsz a légzéssel, maradj ülve. Ha nehéznek érzed az ülést, akkor támaszd meg a tenyered a padlón, nyújtózz még egyszer előre. Térdepelj föl, lábujjak össze, nyitod a térded, ráülsz a sarkadra, előre hajolsz még egyszer. Aztán tekinted emel a kézre, és egyszerűen átfordulsz hanyatfekvésbe fejjel középre. Engedd a tenyereket fölfelé, lábakat kifelé. Helyezkedj el kényelmesen, szimmetrikusan, és maradj mozdulatlan.